Fényes nap, kedvek alatt aludna, hiszen fajta. Figyelj, bújjatok át a zöld ágat, aki átbújik, az nagyon nagyra nő. Gyerünk, Maxim, csak ugrálva lehet. Gyere, király uram. Gyertek még egyszer, át lehet ugrálni, jó? Bújj, bújj, zöld ág, zöld lebelecke, nyitva van az aranykapu, csak bújjatok rajta. Rajta, rajta, leszakadt a fajta, leszakadt a fajta, benn maradt a macska. Bújj, bújj, zöld ág, zöld lebelecske, nyitva van az aranykapu, csak bújjatok rajta. Gyerünk, ugrálunk tovább. Kata, itt vagy még? Kata, itt vagy még? Igen, szia! Még egyszer énekelünk neked, jó? Képzeljétek el, a nagy bulizásban találtam egy kapicabogarat, nektek is van? Igen, elejétek ti is, jó magasra! Igen, nagyon! Katalika szájjel jönnek a törőkök, sorstudva tesznek, onnan is mindesznek, kerék alá tesznek, onnan is mindesznek, hol jönnek a törökök, mindjárt nagyon lőnek. Sziasztok, kapicák! Juhú! Képzeljétek, ezek párban járnak, találtam még egyet. Nektek is van? Emeljük magasra! Katalika szájjel jönnek a törőkök, sorskutva tesznek, onnan is kivesznek, kerék alá tesznek, onnan is kivesznek, hol jönnek a törökök, mindjárt elolvőnek. Sziasztok, kapicák! Na most pedig versenyt rendezünk a felnőttek és a gyerekek között. Ajjaj! Először csak a felnőttek